Csodás ünnep a karácsony, a földre eget varázsol. Fenyőrágot gyártja a lángja, csillagot víz tiszta bánkba. A világnak azt kívánom, legyen szívébe karácsony. Közeleg idején volna, szavaim már harangoznak. Jézusom, ugye tudod, hogy ötedet vártam, kis szívemet előtte teljesen kizártam. Kitáltam, hogy játna a legyet, ma is mindörökre, fényekről elkészik rá, szóljék a szívedre. Három keleti bölcs az eget vizsgálta, ott Krisztus ragyogó csillagát meglátta. Három keleti bölcs útra kelt és nyomban, még meg nem találta Jézus tojásolban. Az a fényes csillag lelkünkbe is ragyog, Jézus megtalálva leszünk csak boldogok. Mit adjak én Jézuskának karácsonyba ajándékba? Már meg is tudom kicsit szívem. Itt a lehetem adom néti, azután a szívembe zárt, hogy a hideg napjában tisztézzük meg, ne fázzon. Jézusunknak szép ünnepét ünnepeljük hoztam, Jézuskám a kicsi szívembe megtetett hoztam. Szóval szárci porka, mint ide hújjék. Ég a gyertya,
Na, kedő régi bölcsek Jézuskához mentek, ajándékot tiszta szíve örvendezve vittek. Én is megyek kicsi szívem, ajándékát viszem, s elmondom Jézuskán, amennyire szeretem. Megszólal sok apró csendő, érte songjuk lágyom zengő. Az emelik minden ágon, karácsony van a világon. Szent karácsony éjjelén, táncot jár a gyertyafény. Ne kicsik ki szeretet, melengeti szívedet. Thank you.
mossa az engem lágyan szépen. Meggyógyul minden seb, üdvött lel, kigyászolt, megváltott, adott a Betlehemi jászolt. Jézusom kiszül a karácsony ünnepén, hogy boldog betölti szeretet ifremé. Jászolod menni, most lebond a szíve, megkélek, ez füles meg egy kiszívbe. Kint tombolhat a vihar, és hullhat le a hú, szívemben a nevet, fényt, meleget adok. Szenttársaség meg a te neved, ez ünnepet, karácsony elmúlítette, maradj vele. Karácsony, gyönyörű ünnep a mai, minden ablakban fenyő fénycsillagjai. A rendió magyaró csillogva köszön, de a legszebb nem a fák, benne van öröm. Lélek, gyümölcs, egy csodás karácsonyi ég, ez a belső ragyogás, enyém a fék. Mindenki, aki gyermekre tekint, aki tudja ki, fiat, kérdez majd megint. Zúzmar a popa, nyárfa remeg, rázza szakállát, vén pörgeteg. Lelketlen állat félve lapul, szürke ég alján, csillag kigyúl. Hópiehul és fennszavaszál, titkot lehel az éjszaka már. Szűzanya karján kinzett szuszog, és körtáncot járnak az angyalok. Adjál nekünk megfoghatók helyet, felfogható igék üzenetet. Sok víz helyett meg fenn a fáradjok, lelkünk egén vezérő csillagot. Adjad nekünk az angyalok szavát, derüljenek vele az éjszakát. Adjad nekünk a bölcsek útjait, vezessen el a jászoligakit. S fogadd el a szívünket, s mirhaként, hálánkat is a Jézus Krisztusért. Szebb karácsony beköszöntött, pompázatos zsuhát öltött, oly szaporán, mint a zápor, ezer csillag hull a fáról. Örömkönnyek hullnak egyre, s potyognak a kis kezekre. Fenyőfánkat körbeálljuk, és egymásnak azt kívánjuk, eszeibe este minden fénye adjon erőt az új égre. Minden napja legyen önnek, melengese kis szívre. Thank you.
rendkívül ügyesek voltatok. Itt a vallásórás csoportunknak a kisebbik, fiatalabb része volt, ugye, hát második osztályos volt a legidősebb, és azt hiszem 2-3 éves volt a legfiatalabb. Nagyon-nagyon ügyesen szolgáltatok, hiszen azt, hogy a Angyalka mindenkinek fogod jelentékot, mert nagyon megérdemlitek. Köszönjük szépen a munkatársaknak is a sok-sok foglalkozást ezekkel a gyerekekkel. Látható volt, hogy mennyire szépen tudták időről a verseket, az énekeket. Különösen volt hallani a furulyásokat, a furulyás csoportot. Ők is nagyon ügyesek voltak. Nekik is köszönjük a szolgálatukat. Miután a fiatalabbak, a kisebbek beülnek, következik a vallásórás korosztálynak a második része. Egészen a konfirmációs korig vannak itt, tehát hatodik osztályi gyerekek, ők is ugyanilyen ügyesek. Fogadják őket is türelemmel, szeretettel. Betlehem kis falujában, karácsony kori féltájban, fiú Istenet meglát, mint kisgyermek szünetet. Őt nevezték Jézuskának, édesanyját Máriának, és őt szívből imádták, de fektette jászolyba. Az anyaluk fenn az égbe, mennyei nagy fényességbe, zengetik az éneket, fiú Isten emberben. Pásztorok a falu mellett, máránytákat legeltettek.
este borult a világra, karácsony szent estéje van. Előttem én is az a csillag, gyönyörű csillag veszetett, énekelem az angyalokkal, megszületett a szeretet. Mire teszek ma én is minden, búbánatot és haragot, ma kacag és örvendezni és imádkozni akar. És felköszöntöm csendre szól, azt, aki most szembe áll velem, zöldjen soká élet, fáj, aki ne szárazza a halál. Ágaira fehér galambok, szelét galambok üljenek, ne riadozom gyenge szájunk messzire, ne repüljenek. Szájon egészség áldására, azt, aki most szembe áll velem, angyalok virasszák az álmát, eszem karácsony éjjelé. Úgy szeretném, hogy a szívem kisjászol lenne, karácsonykor az Úr Jézus megszületne benne. Befogadnám, betakarnám, illattal beszólnám, hideg széltől, deres csóktól szeretettel óvnám, elringatnám szent álmát rózsákkal benintein, s ránk borulna csillagos kulcs, jönne égi szent ég. Járulom hát, várlak jövel, szívemet kitárom, születésed áldott percét örömteltem várom. Jambó Lajos karácsony, angyaloknak trombitája betelni, pusztaságban szívébresztő hangra az erdő szíve kémek érzel. Betölti a földet, eget, a szent szózat megszületett. Halljátok ki bűnben értek, mit hirdet az égi éve. Üdvösöknek hajtságára jött szemlődő a világra. Tiéted öltött testem a megváltó megszületett, megszenteltejű szép karácsot, ki ilyen sem pusztaságból. Nincs de közöttük áldásodat, nincs szív, amiben nem fogad. Szentje rajtunk szép életet, a megváltó megszületett. Somogyi Imre karácsony járni. Itt van újra szent karácsony ünnepe. Vigyázz elő szívünk, Úrja, mert örömmel van tele. Otthonunkban, a templomban szép fenyőfa díszelek, gyerünk alá szép sorjában szófogadó gyermekek. Elmondjuk a verseinket hangos szóval keresztül, kinyújtjuk a kezeinket, üljünk máska mellett. Bekapjuk az ajándékot a szeretett fájára, cukrotiok, csokorád és vízes fenyő árára. Ám de fiúk és lányok, az Úr Jézus mit kapott? Hogy lehetne ő is boldog, aki oly sok jót adott? Vigyük neki szívünket, adjuk oda teljesen, hogy örömmel áldjon bennünket, odafülne bennünket. Szabó Sándor, pohász! Úr Jézus, ki megszülettél Betlehemben, tekints ránk földön élő emberekre! Tele van a földi élet félelemmel, beteg szívünk, szegény szívünk, bűnteherrel. Hozd el, kérünk a megígért békességet, hogy adhassunk az Istennek dicsőséget. A szívünk megzengje tovább örvendezve, boldog, akit te hívtál új életre. Komoly karácsonyi kérdésem, hogy megszületett Jézus Betlehemben, használ-e, ha nem született meg bennem? Karácsony időt ültethetne mindig, mit érne, ha bűnben megmaradnék? Sok ajándék mi örömöm telne, ha Jézus Krisztus az enyém nem lenne. Bár énekelhetnék angyal hangját, mit érne a szívünket át nem adnám? Hiába járnék sok szép ünnepére, ha otthonban Jézus velem térne. Bár aranyk az otthon, akit szerte, szerényednék, ha lelkem üvedetne, adorom el lelkem a napokat, hónap ünnep után is lássék gyümölcse. Angyalokkal zseng a nyelvem, áldja Isten szívem.
erősebben, mint karácsonykor Betlehemben, akit hátok a régi szentek, az Isten fia ott jelennek. Jel-jel szüles meg itt szívemben, mint karácsonykor Betlehemben. Dicsőség béke nagy királya, szegény szívemnek gazdagsága. Füle Janos karácsonyi köszöntő. Könyörgés. Mint Betlehembe zsúfolt a város, megszállt a tenger idegen. Uram szállásra hol találsz most, nem maradsz-e hidegen? Szívem is tárójában, mely szállást csak barmoknak adott, térbe hát, számodra van egy hely, találsz egy csendes jászlatot. Szívem is tálójában, mely szállást csak barmoknak adott, térbe hát, számodra van egy hely, találsz egy csendes jászlatot. Csillogó aranyjal, drága kövekkel, nincs ékesítve ez a ház, mégis ne rejtenj vissza tőle, ha szénát pozdorját találsz. Ha nem lehet méltó te hozzá, kinek egyet körben desznek, lásd, ez vagyok. Térd be hozzám, s hozz el számomra fényedet. Boros Gergely, ha ott álltam volna, ha ott álltam volna, jászló bölcsőd mellett, Názáret neveltje betlehemi gyermek. Állítatott szívvel csodáltalak volna, csókoltalak volna, ajándékot hozva. De Golgota hegyén mégis megláttalak, súlyó véred árán megváltónak tartlak. Nem sírok én már, betlehemi jászlag megszületett Krisztus keresztedét átlak. Mészáros Sándor, ajtót nyitott, uram, szülesd meg bennem, ó kicsi zúga szívendépen, neked való. Nincs ebben az áras, cserémántos ágya, de ma forró tiszta, érte régő vágya. Ajtót nyitok svárda, készítem a helyet, én már balzsamával behítem azt neked. Lelkem svágyam semmit, szövegetem szembe, betakargatnálak, mint rég Betlehembe. Ajtót nyitok, jöjj be, szüles meg és maradj, szállj meg gyermekedet, mondd meg, mit kell tennem. Szüles meg és maradj, örökké királyom, karácsonykor így lett teljes boldogságom. Gyertekültárs, felgyújtottuk újra a kedves lángokat, hogy fényig mutassa Jézushoz az utat, és ahonnan leszáll felnézünk az égre, szívünk hálát repeg, Istenünknek érte. Jézusunk megváltom, ki most is leszálltál, karácsony estén most is rám találtál. Nézd, nyitva szívünk diadal kapja, vonulj be Messiás, Jézus, Isten fia. Szilágyi Gyula, karácsony éne. Békességgel égi fénye, ránk köszöntött a karácsony, szelik szózott szálma széje, a teremtett nagyvilágon. Megszületett Isten fia, megtartunk mi üdvösségünk, ósiásunk meglátni ma. Vezetőnket csillag nékünk, elvezérel Betlehembe, ott is szerény jászolbölcs, Isten fia fekszik benne. Világ megváltója lett ő, örvend világ minden népe, égiek el zengéneket, s jászolbölcshez. Érve téma, amelyet tovább szeretett. Messiák hajnalka, karácsonyi csodák. Nagy fényesség volt a sötét éjszakában, megjelent Isten az emberek honában. Megszületett értünk kisdetként a földre, hogy bűneinkből lelkünk kiemelje. Szegényes szállásra érkezett ő, de mégis áldottan jött a földi életbe. Angyaliének hirdette a jöttét, csillag jelezte születése helyét. Pásztorok és bölcsek látogatták őt meg, aki tudatlanul tudósként mentek. A pásztorokat angyal lénynek hívta, amíg a bölcseket csillag irányította. Somogyi Imre, karácsony! Betlehemi fényes csillag a szívemben ragyog, ezért nagy a boldogságom, mert Jézusé vagyok. Kicsi szívem, mint a gyémán szerte szórja fényét, és a fényben megláthatom az Úr Jézus képét. De jó így, mert nem félek, bátor az én szívem, Betlehemből, Mennyországból elvezet hívem. Betlehemi fényes csillag ragyog minden szepet, hogy örökké ketten járunk, Jézus és én ketten. Cakó Jenő, karácsonyi Károly. Úr Jézus, ne! Meglátogatta népét az Úr, e régi hír ír örökre új. Megfáradott, megterhelt szív, te vagy az, érted, jött téged hív.
nép, amely éjben, sötétben járt, lát szívindító reménysugárt. Eljött az Úr, emberré lett, győzött a hajnal az éj felett. Örülj szívem, hát örülj nagyon, neked virrat meg e szent napot. Jézus keres, légy készen hát, örömmel fogad az éj urát. Dzsida Jenő, karácsony. Itt van a szép víg karácsony, élünk dión, friss karácsony. Mennyi finom csemege, kicsi szíved remege, karácsonyfa minden ága, csillog, villog, csupa drága. Szép mennyei üzenet, kis Jézuska született. Jó gyermekek mind örülnek, kályha mellett körben ülnek. Aranymese áhítat, minden szívet átítat. Pásztorjátszók beve jönnek, s kántálva ráköszönnek a családra. Fura nép, de énekük csodaszép. Tiszta öröm tüze áték, a szemekben a harangjáték szól. Éjféli üzenet, kis Jézuska született. Baja Mihály, karácsony. Te most is az vagy áldozszent karácsony, mi Betlehemben legelőször voltál, újjászülője a kerek világnak, hitünk napfényben szívünkben voltál. Angyaloknak ajkán a hozsána, ma is elhalt a pásztorok füléhez, s a koldus király vezet ma is a csillag, az üdvözítő jászol bölcsőjéhez. Te most is az vagy, csak mi változtunk meg, nekünk minden locska, ami régi, nem hallgattuk az angyalok szavára, nem kell nekünk csillag sehol égi. Mennek a pásztorok seregben, de nem a Jézus jászol bölcseihez. Mennek a bölcsek és királyok, de nem az élet kútfejéhez. Ó, szent karácsonyi csillagvilága, ragyog csak változat hangulja, az én lelkem csak téged vár, s te tőle száz vidétszőny el nem tántorodnak. A gyermeküknek hófehér parástját, borítsd csak egy éjszakára, és én megállnak, sír, ami követlek, ó, szent karácsonyi csillagvilága. Merengés, Jézus születésén gyakran elmerengek, hogy értem jött a földre az isteni gyermek. Király létére, kozdussá lett értem, a szívén hordozza az én üdvösségem. Jászok bölcsőjéhez közel merészkedek, hűn megváltom előtt tégre ereszkedek. Hódolok előtte, szüntelen csodálom, hozzám való jósága és szívemből imádom. Én a csodát észre felfogni nem lehet, hogy tudott ennyire szeretni engemet. Vállalt értem a menekülést, a megalázásot engelni szenvedést. Szerelmének nincs se szélesen hossza, ilyen kegyelméből rám pazarolja. Ez az igazi önzetlen szeretet, míg a földön élek hálára kötelek. Karácsony üzenete. Kigyúlt a fenyőfára sok aprócska fény, elhozza az ember üzenetét. Kavargó világban picit lecsönt, szívedbe nyugalmat a szeretetön. Az égi fény is közeleg már, kisgyermek képében közibék száll. Szegényes jászlában megláthatod, körülötte a barmos a pásztorok. Nem kérő kincseket, csak egyetlen, szívedet, szeress te is őt az isteni kisdedet. Isten, ki jól szeret, boldog csak az lehet, boldoggá azt tesz, ha benned él Istenem. A jégsz, mint egy gyertya szüntelen, lángot a sötétet elriasztja, a jó utat mindig fény borítja, mert a szent gyermek önnek. Yeah.
Köszönjük szépen a nagyobbaknak is a műsorát, ők is nagyon ügyesek voltak, és köszönjük a őket felkészítő munkatársaknak is a szolgálatát. Tényleg sok energia, sok idő, sok türelem kell egy ilyen csapat gyerekkel, de a Jóisten megadja neki. És én azt gondolom, hogy ennek a gyülekezeti közösségnek az Úr Jézus Krisztus után ezen az estén ezeknek a gyermekeknek a szolgálata volt a legnagyobb ajándék. Vigyétek haza örömmel, békességgel az ő szolgálatukat is. Adja meg nekik a Jóisten, hogy máskor is legyen kedvük így bizonságot tenni hitről, ismeretről, vallásos életről. A gyermekek műsora után a 437-es éneket fogjuk énekelni, a csendes nép még pedig úgy ne jegye meg senki, hogy lekapcsoljuk a villanyt. És közben mondom a gyerekeknek is, figyeljeteket picit miközben ültök, a csendes éneklése után pedig a templomi istentiszteletnek vége van. Megkérem azokat, akik a padokban ülnek, hogy az ének után maradjanak benne a padokban, és először azok menjenek ki, akik a padok között a lócákon ülnek, hogy a presbiter testvérek tudják kivinni a lócákat. Minden egyes kiáratnál vannak csomagok, tehát azok, akik itt a lócákon ülnek, gyerekek nem kell ide előre jöjjenek, mert a kiáratoknál megkapják a csomagot, illetve azok is, akik majd azután a padból kimennek. Miután felszabadulnak a kiáratok, azután kérem a padokban levő gyülekezeti tagokat, hogy álljanak fel, és akkor a templomból távozzanak ékesen és szép rendel. És mondom a gyerekeknek is, hogy mindenkinek van bőséges csomag, csak bírjátok hazavinni, de meg kell várjátok ti, akik itt ültök, azokat, akik kimennek innen középről. Jó, amikor kiürülnek a kiáratok, akkor szépen felálltok is, abból a nagy csomóból, meg ebből a nagy csomóból, meg a presbiterek segítségével minden gyerek a karácsonyi ajándékot, még a konfirmandusok is. Mindenkinek békés karácsony estét kívánok, sok-sok örömet a családban, és szeretettel hívjuk és várjuk a gyülekezeti tagjainkat holnap, holnap után is, sőt még kedden is, az is a karácsony mindenkörhöz tartozik. Minden nap délelőtt 10:30-tól és délután 4 órától tartjuk ezeket az ünnepi istentiszteleteket. Isten áldása legyen az életükön, és most a 437-es éneket énekeljük a csendes ének, mind a három verszakát.